Na hejhó! Üdvözlök mindenkit! Pomázse Bog! Az előző videóban végig tekintettük, hogy a szerb paramilitáris milicista öntudat nagyon is régóta jelen van a szerb történelemben. Eljött hát a várva várt perc, és ebben a videóban ellátogatunk a délszláv háborúba. Ugorjunk hát 1991-re, a délszláv háború kirobbanásának évére, amikor is Szlovénia és Horvátország kikiáltotta Jugoszláviától a függetlenséget. Erre nem sokkal rá Horvátországból is kiszakadt a szerb Krajina, majd megkezdődött az 1995-ig tartó délszláv háború a néhai Jugoszlávia területén. Mivel hogy korábban már készítettem egy önálló videót Arkan tigriseiről, valamint a csetnikekről szóló videómban Vojislav Šešelj a fehér sasairól is bőven esett szó, így ezen milíciákról most nem fogok bővebben beszélni. A két videó linkjét megtaláljátok a videó leírásában. Első milíciaként pedig a Srpska Gardáról, avagy a szerb gárdáról lenne szó. Ezen milícia az 1991-ben kirobbant, Horvátország elleni háborúban volt aktív. Maga a milícia tagjainak 80%-a az 1990-ben alapított monarchista, nacionalista, szerb megújhodási mozgalompárt tagja volt, amit egy bizonyos Vuk Drašković és felesége és Vojislav Šešelj alapított, ő azonban egyébként egy évre sem rá kilépett, és megalapította az új Csetnik mozgalmat. Šešelj ezt a mozgalmát 1991-ben átkeresztelte szerb radikális pártra, és ennek lényegében a szintén általa vezetett Csetnik fehérsasok milícia volt a fegyveres szárnya a háború alatt. A hágai törvényszék felelősségre vonta, 2016-ban felmentették, így hát hosszabb kihagyás után, de napjainkban ismét Šešelj ezen pártnak az elnöke, 2020-ban azonban még a parlamentbe sem jutottak be. Drašković pedig mai napig a szerb megújhodási párt elnöke, és ez a Szerbiát vezető pártkoalíciónak az egyik tagja. Na de ne tereljük el ennyire a témát, vissza a Srpska Gardára. A milícia alapítója Drašković sokkal inkább író és politikus volt, s nem pedig fegyveres harcos. Annó még a vörösek ellen közösen lázadt Šešellyel együtt, így hát antikommunista mi voltja véget Tito Jugoszláviájában nem volt könnyű dolga újságíróként, több írása, cikke véget is rákoppintott a fejére az állam. Egyszer például akkor, amikor a rodéziai bozót háborúról az ottani kommunista lázadók ellen írt. 1991 márciusában, tehát még a háború előtt nagyszabású 500 000 fős tüntetés szervezett Milosevic ellen, ő lett a leghangosabb ellenzéki politikus, kiérdemelve ezzel a tüntetők által az utca cárja becenevet. Érdekes hát, hogy miközben nacionalista csetnik nézeteket vallott, a 91 novemberi vukovári vérengzés után egyre háború ellenesebb lett, főként a szerb-horvát háborút akarta mihamarabb lezárni. Ennyire azért ne siessünk előre. 1991. június 4-én a gárdát George Božovićsal együtt egy Giska becenevű szerb bűnözővel szervezte meg, Sálából, amiért a belgrádi állatkert medvéjéről kapott becenevű Giska, jó munkát végzett, ő lett a Srpska Garda parancsnoka. Giska egyébként nagy névnek számított az alvilágban, befolyásos ember volt a szerb maffián belül, több bűnbajtársát felemelte a gárda parancsnoki tisztségeibe, mint például Branislav Matićot, becenevén a Fehéret, akit egyébként még a Horvátországgal vívott háború alatt lőtt le a jugoszláv állambiztonsági szerv, tehát a szerbek szervezete. Na de, mint azt sejthetitek, ez sem ok nélkül történt. A Srpska Garda több parancsnoki magaslatokban repdeső tagját már nagyon-nagyon régóta üldözte a jugoszláv államhatóság, ugyebár bűnözői múltjuk végett. És hát Tito és a vörös csillag hiába volt már a múlt. Egyes bűnöző előéletű katonák, mint Arkan szimpatikus, egyesek, mint például a Fehér, nem voltak szimpatikusak Milosevicnek. Mellesleg Giska és Arkan több illegális tevékenysége fölött megegyezés alapján ugyanez a jugoszláv állambiztonsági szerv szemet hunyt, kivéve a drogbizniszen azon soha. Cserébe a két jó madárnak, no meg persze jó pár hasonló életű fickónak még rajtuk kívül a jugoszláv vezetőség politikai ellenfeleinek a likvidálását is el kellett vállalniuk. Egy Svájcba emigrált koszovói albán szószólót Giska például távvezérelt robbanó telefonnal gyilkolt meg. Azonban, amikor az emigrációban élő néhai csetnik vezért, Momcilo Dujićot kellett volna meggyilkolnia, megszakította a kapcsolatot a jugoszláv állammal,
és eztán már csak a 80-as években tért vissza egyfajta politikus gangsterként. Maffiatagok temetésén lázította kollégáit, hogy fegyverkezzenek, mert Jugoszláviában hamarosan harcolni kell a szerb anyaföldért. Giskának nehéz helyzete volt, ugyanis Milosevic, ugyebár Jugoszlávia, majd Szerbia feje, a kezdetektől fogva szabotálta a Srpska gardát, és inkább Arkan tigriseibe terelte a lelkes, háborúra éhes szerb önkénteseket. Egyéb iránt a két maffiózó milicista között a 80-as évek végén megromlott a kapcsolat, ugyanis egy svédországi rablás során Arkan hátrahagyta Giskát. 1991. szeptemberében a gárda fejét minden bizonnyal horvát HOS katonák lövik le a szerbek számára vesztes Gospici csatában. Egysége többi parancsnoka azonban váltig állította, hogy Giskát márpedig a szerbek lőtték le. Ezután az egységet Branislav Lavonic becenevén a Hosszú vette át, egy mi meglepő korábbi bűnöző és egyébként kosárlabdás, és a 30 000 fős gárda tagjai 1992-ben a boszniai háborúban vívott harcai közepette felbomlanak. Elsősorban a boszniai szerb Srpska Republika hadseregébe olvadnak bele. A Hosszúból végül újvidéki maffia főnök lesz, és a szerb maffia Zemun klánja lövi le 2000-ben Belgrádban, ugyanazon évben, amikor Arkant is lelövik, szintúgy Belgrádban. A Srpska garda legtöbb parancsnoka Giska jóvoltából szinte mind tagja volt, vagy tagja lett a szerb alvilágnak, s többségüknek, ahogyan hallhattátok is, ez is volt a veszte. Második milíciaként a szerb solymokról beszélnék. 1990-ben alakult a horvátországi háborúban kezdték harcukat, és Boszniában folytatták azt. Vezetőjük Sinisa Vucinic volt, aki 1992. áprilisában újra alapította és feltámasztotta a hamvaiból a 30-as évek fasiszta szerb zborját. Alapvetően ők is, ahogy a fehér sasok, csetnik identitású milícia voltak, a solymok nagyjából 1500 tagja azonban egyúttal elkötelezett fasiszta is. 1992. augusztusában Vojislav Šešelj csetnik vajdává avatja Vucinicet. Ezen két milícián kívül egyébként még több kisebb-nagyobb csetnik fegyveres csoport is megalakult 1991-ben, de azok mind beleolvadtak más milíciákba, egyébként főként a fehér sasokba. A szerb solymokhoz egyébként meg annyi más ortodox országban élő szerb vagy szerb felmenőkkel rendelkező harcos is csatlakozott. Érdekes tudni, hogy a jugoszláv hadseregtől, mely a horvátországi háború kezdő fázisában, ugyebár még a fő fegyveres erő volt a horvátok ellen, teljesen függetlenül működtek, mindennemű kapcsolattartás nélkül. Vucinic ortodox és monarchista szervezetek elnöke lett már a háború alatt is, saját egységét pedig gyakorta hasonlítgatta az SS-hez, közben pedig csodálattal beszélve Adolf Hitlerről. A háború után különböző bal- és jobboldali pártokban lavírozott, egy-kettőt meg is alapított, de nagyobb eredményt nem ért el azóta sem. Következő harmadik paciensünk a Knindzse, avagy a vörösbarettesek. 1991-ben a Horvátországból kiszakadt, de nem csak szerb, hanem meg annyi horvát településsel együtt kiszakított Szerb Krajina egyik legütőképesebb milíciája volt. Egyes vélekedések szerint a Szerb Krajina hadereje a Knindzse véget köszönhette, hogy 1992-re a tűzszünetkor akkora területet meg tudtak tartani, így hát nem ok nélkül lettek ők a Krajina speciális egysége. A Knindzse ismert volt, hogy nem csak a tűzharcot sajátították el, de vezérük Dragan Vasikovics, azaz Dragan kapitány jóvoltából különböző harcművészeteket is. Ugyebár a nevük is egy ebből eredő szójáték, Knindzsaz, Knini nindzsák. A kapitány egyébként 13 éves korától kezdve Ausztráliában élt, de ő is mutatott érdeklődést illegális tevékenységek irányába, ezt az életet azonban maga mögött hagyta, mikor belépett az ausztrál hadseregbe, majd pedig Afrikát és Dél-Amerikát is körbeutazta fegyveroktatóként. Egyéb iránt a kengurus kontinensen golfoktató is volt. 36 éves korában 1990-ben tért vissza Belgrádba, amikor is Horvátország megtartotta az első parlamenti választásait. Ekkor a kiszakadás már bizonyos volt, és a Szerb Krajina kiszakadásának egyik vezéralakja ő maga lett. Csatlakozott Drašković szerb megújhodási mozgalmába, elkezdte megszervezni Krajina védelmét, időközben azonban még elment az USA-ba befejezni a pilóta képzését. 1991. június 25-én kikiáltotta hivatalosan is a függetlenségét Horvátország, ezzel együtt pedig a Krajina is felkelt. A Krajina hivatalosan csak 1992.
1991. decemberében lett független Horvátországtól, 1990. augusztusában azonban már elkezdték szervezni, és szakadár államként jelen volt a horvátországi háború első fázisában, azonban csak több, kisebb, nem összefüggő területként. Végig sorolnám most. A Knin Krajina 1990. decemberében még a háború előtt kiáltotta ki a függetlenségét, a Pakraci Nyugat-Szlavónia 1991. augusztusában jött létre, Kelet-Szlavónia Baranya és a Nyugat-Szerémség a háborúban rengeteget szenvedett Vukovár központtal pedig 1991. június 25-én szakadt ki Horvátországból. Dragan kapitány baretteseivel főként Knin környékén harcolt. Az anyaországi szerb katonai vezetés támogatta őt, a krajinai szerb parancsnoksággal azonban nem igazán jött ki jól. 1991. novemberében még egy puccsot is szervezett, ám de Szeselyvajda elmondásai szerint egyetlen egy összeröffenésnél tovább nem jutott a tervében. Azon szerbek számára, akik a háborúban akármilyen oknál fogva károsultak, létrehozott egy adomány alapú szervezetet a megsegítésükre. 2004-ben visszatért Ausztráliába. A háborús bűnökkel vádolt kapitányt többszöri elfogása után végül 2015-ben adta át Ausztrália Horvátországnak. Végül pedig 2017-ben ítélték el 9 évre, de mivel ebbe beleszámított már mindazon év is, amit Ausztráliában töltettek levele, 2020 márciusában már szabadult. A Kninje harcosainak nagyja 1994 folyamán csatlakozott a szerb speciális alakulathoz, akik ironikusan egyébként szintén vörösbaretteseknek voltak nevezve, a Kis-Jugoszlávia egy ütőképes állami speciális katonai alakulata lett. Nagyobb jelentőségük a koszovói háborúban volt, például az UÇK-s vezér Adem Jasarit is ők lőtték le. Érdekességképpen a koszovói konfliktus alatt ez az alakulat megkísérelt egy merényletet a korábban már többször is említett szerb megújhodási Drašković ellen is, ellenzéki pártállása, Milosevic ellenessége véget. Ezen merénylet azután történt, hogy menesztették őt miniszterelnök helyettesi posztja alól. Ezt az egységet a koszovói háború után jó pár évvel 2003-ban oszlatták fel. Szintén érdekességképpen Baja Mali Kninja, az ismert szerb turbofolk énekes, a Kninje tiszteletére vette fel nevének harmadik részét. Köszönöm szépen mindenkinek a megtekintést, valamint a Patreonos támogatásokat is. Ha szeretnéd a csatornát te is támogatni, a leírásban megtalálod a Patreonom linkjét. Ha tetszett a videó, lájkold, ha pedig szeretnél még hasonlóakat látni, akkor iratkozz fel. Köszönöm a megtekintést, én Mucskó voltam.